Üdvillő módon mindenkinek! Több kérdés is érkezett, hogy sikerült nekem 32 amperrel autót tölteni egy 6000 voltamperes inverterrel. Hát ugye mondtam én a videóban, hogy AC csatoltam hozzá egy betáplálós invertert, mert ugye az az egyik opció. A másik opció pedig lenne az, hogy mondjuk bekötöl egy AC csatlakozót. Esetemben most egy sima villásdugó, de majd vigyázni fogok arra, hogy fázis helyesen kössen be. És konkrétan mindösszesen annyit csinálok, hogy megengedem, hogy használja a hálózatot, de nem hálózatra fogom bekötni, hanem egy másik inverterre. Például itt van egy másik full szigetüzemem, egy az egybe, és azt mondom neki, hogy vehet el a hálózatból 10 ampert. De amperről meg tudom neki adni konkrétan, hogy pontosan hány ampert vehet a hálózatból, és meg tudja csinálni a Victron azt, hogy ő vesz onnan annyi ampert, amennyit én mondok, a többit meg ő előállítja a napelemből és akuból konkrétan, és egyáltalán nem fog panaszkodni, hogy jaj, hát nekem sok a 7,2 kW-os terhelés. Az nagyon fontos egyébként, hogy ugye nyilvánvalóan legyen rendes akuoldal, hogy tudjon az akura támaszkodni normálisan, és a másik forrás, ami most az inverter lesz, az is tudjon annyit adni, hogy a 7,2 kW az minden probléma nélkül meglegyen. De egyébként úgy fogom neki megadni, hogy csak bizonyos mennyiségű villanyt vehet onnan, de ezt most ki fogjuk próbálni akkor. Ha már egyszer a szélpercekben úgysem tudok semmit sem prezentálni, ugyanis a szél az nálunk nem nagyon akar fújni, akkor legyen benne egy érdekes kísérlet. Az első dolog az, hogy hozzácsatlakozunk az inverterünkhöz, belépünk a beállításokba, General menüpont, itt lesz nekünk egy olyan kis opciónk, hogy Current Limit at AC Input. 8 amperre van beállítva per pillanat. Ezt szépen kijavítom. Hát mit tudom, én azt mondom, hogy 12 amper. 3500-as inverterről beszélünk, szóval 12-t vehet belőle nyugodtan. Minden probléma nélkül ki kell neki tudni ezt szolgálni. Természetesen külön akupak van alatta. Most az mindegy, hogy milyen. Egy darabig azért fogja bírni. Nem kell sokáig bírni egyébként, mert nem olyan sok hiányzik az autóból, csak be akarom mutatni, hogy működik. Tehát 12 ampert vehet a hálózatból az inverterre. Ő nem tudja, hogy honnan jön a villany, csak jön, és pont. Szóval itt visszalépek gyönyörűségesen, és ha most én felkapcsolom az inverteremet, akkor fogjuk látni, hogy meg fog jelenni a feszültség a hálózat irányából. Némi idő múlva elkezd kattogni egy relé az inverterbe, és szépen összecsatlakozik a hálózattal. Tehát jelen pillanatban van neki hálózata, amit egyébként ez a kis aprócska kis inverter fog adni. Innen tud venni 12 ampert maximum, a többit ő fogja előállítani. Szóval kapcsolok ide egy napelemet, hogy itt is legyen azért tartalék, bőséggel. Meg ugye az akúra is tud támaszkodni, tehát azzal a részével ugye nincsen gond. És indítsunk el egy 32 amperes autótöltést. 32 amperes beállításban vagyunk. Azt mondja, hogy ready to charge. Szóval csak csatlakoztatom az autóhoz a kábelt. Ha itt minden rendben van, akkor itten el kellene, hogy kezdjen tölteni. Én úgy látom, hogy minden rendben van. Nézzük a műszerfalat. Azt mondja, hogy 34 km/h, 3 óra és 20 perc a teljes feltöltés. Nem kell teljesen feltöltsük, csak valamennyi legyen benne, de 44%-on átsorogjon, 70-valahány százalékig szerintem bőségzavar lesz. De nézzük meg az invertert. Immáron már bent a műhelybe láthatjuk, hogy az autó irányába elindul 6890 watt körüli érték. 4600 wattot termel a napelem oldal, a többi ugye az akuból jön, és természetesen egy ilyen majdnem 700 wattot vesz a hálózatból mindösszesen, amit egyébként itt is vissza tudok igazolni, akuból ugye nem sokat veszünk, ugyanis ugye a napelem oldalunk is dolgozik, de ott van egyébként, hogy hatásosból egy ilyen 700 watt környékét veszi. Ugyanúgy egyébként a 700 és a 740 watt közötti értékek ugrálnak, tehát minden probléma nélkül tudunk
olyan fogyasztást generálni egyébként, ott van 30 amper, amit egyébként az inverter nem támogatna, mármint hogy de támogatja, csak bizonyos körülmények között. Konkrétan AC Transfer Switch 50 amper. Így meg, hogy kiegészítőzünk, minden probléma nélkül működik, és ugye az olcsóbb inverterekkel szemben itt nincs meddő. Nincs meddő konkrétan, tehát itt valóban jól működnek ezek a dolgok. 1 óra és 40 perc, tehát itt van az idő, hogy mióta kezdtük a töltést, 11 kWh egyébként, ami bement. Lássuk, hogy kilométerbe ez mit mutat nekünk. De meg százalékba, nem is itt a kilométer. Itt a lényeg, azt mondtam, hogy 70%-ig legalább. Hát már ott is vagyunk, 182 km, 70%. 34 km/óra a töltési sebesség. Hát még hagyom egy kicsit, még süt a nap, úgyhogy még hadd menjen. Közben azért már kezd a nap így egy kicsit megdőlni. 2700 watt alá csökkentünk a napelem oldalon. Akku oldalt egyre jobban dézsmáljuk, már 62 amper fölé mentünk, és ilyen 1200 watt forma jön a POUT inverterből. Szerencsére a POUT inverterből nem sokat használunk akuból, alig egy ilyen 250 watt formát 8 amper körül. A többi az mind a napelem oldalból jön. Na de ez elég lesz nekünk, ez a töltés, az a lényeg. 2 óra és 19 perce megy a töltés, 15,3 kWh az, ami bevándorolt az autóba. 6,6 kW-nak mondja egyébként, ami be is megy az autóba. Na, hát lássuk akkor, hogy megfelelően már a töltöttség. Meg a kilométer. 212-80% bőség zavara. Egyébként fel tudnánk tölteni 100%-ra, ha nagyon akarnánk, de nem akarjuk, mert felesleges, semmi értelme nincsen most neki. Megnyomjuk ezt a gombot. Elengedi a töltőt. Bezárjuk az ajtót. És indulhatunk Batonyára. De nem csak viccelek, az még odébb van, de egyébként már nem vagyunk messze. Ide bent pedig ugyanúgy minden zajong tovább. Egyébként ő zajong még mindig. Nézzük meg, hogy mi történik. 9 watt jön a hálózatból. Belőle, ő most a hálózat. 2,5 kW körül van a napelem oldalunk, az szépen tölti az akut. Ugye, amit elhasználtunk, azt megpróbálja visszatölteni. És természetesen a kedves vevorunk is tölti az akut. Itt-ott gyakorlatilag 31 amperrel. Na hát nagyon jól működik ez a dolog. Többen kérdezték már tőlem, akik látták ezt a technikát nálam, ugyanis nem először használom én ezt a dolgot, hogy miért jó ez nekem, hogy összekötök mindent mindennel is. És gondoltak itt arra, hogy például lítium-iont a vasfoszfáttal, lítium-iont az ólommal, és a vasfoszfáttal, és invertert az inverterrel, invertert a másik inverterrel, és így tovább. Hát erre a kérdésre nem tudok neked válaszolni. Szeretem az ilyen dolgokat, hogyha van tartalék a rendszerbe. Vagy ha nincs, akkor tudjunk csinálni tartalékot. Itt meg lehet csinálni minden probléma nélkül. Ugye a sárgánál is használtam AC csatolt invertert, csak azt nem lehetett magára hagyni, mert az hibával azonnal kiállt, hogyha így megállítottad a töltést. Addig viszont, ameddig ment a fogyasztó, addig nem volt vele gond. Ugye szükségtörvénybont alapon mindent is lehet, ez viszont nagyon kényelmes innentől kezdve. Tényleg mindent mi határozunk meg. Meddig működjön, hogy működjön, mennyit vegyen, mennyit adjon ki. Mindent be lehet állítani. Na de olvassunk órákat közbe. Hadd lássuk, hogy mennyit fújt az aksiba a szél, és hogy mennyi kilowattórát használtunk el ebbe a kis rövid februári hónapba. Nézzük az óraállásokat, mit fújt a szél az akuba. 3762, utolsó leolvasott érték 3458, 304 watt óra. Hát ez lenyűgöző a maga nemében egyébként. Semmi bűtermet, de azért kicsit jobban megerőltethette volna magát, maradjunk annyiba. Hát az szél se fújt viszont. Lássuk Paks 2-t. Harmadik a verseje, 16075, 2322, 15941 volt az utolsó. 134 kWh. Na ez már azért jó hangzik, maradjunk annyiba.
És akkor, hát ha még látszik is. Van nekünk egy kékoltárunk. Ő itt a kékoltár. Hát egy szerény kis 526 kWh-s leolvasás történt, az előző 159-es. 367 kWh. Na, ezt művészet még megmutatni. Nem tettek háttérvilágítást a villanyórába. Ezt azért igazán tehettek volna bele. Na de így már talán, csak látszik, remélem. 526,69. Nem rossz. Maradjunk annyiba, hogy nem rossz. Nagyon-nagyon jó. Ebben benne van a mai töltésünk is egyébként. És van nekünk egy azodigitálunk, ami egyébként 4112 áll per pillanat, 4067 volt a legutolsó leolvasott érték, 45 kWh mindösszesen. Ott van egyébként az óraállás. Ki van kapcsolva per pillanat, ugyanis hát elvégezte a dolgát, maradjunk annyiba. 72 fokig felmelegedett még az alsó rész is, hát ez bőségzavara. Tüzelni szerencsére nem kell semmit se az égvilágon, úgyhogy nagyon jól állunk, maradjunk annyiba megint csak. Összességében tehát a három rendszerből 546 kWh-t toltam el. Na most ebből ugye ki kéne vonni a 2,10-et, mert ugye ezt kedvezményesen tudtuk volna megvenni. És akkor ezt a 3,36-ot szorozzuk, akkor körülbelül 70 forintjával. És a 2,10-et meg szorozzuk 38 forintjával. Tehát akkor majdnem 8000, meg hozzájön a 23.500. Ezekkel egy pluszjel. 31.500 forint villanyszámla lett volna. Tehát a végszó az az, hogy nem éri meg. Nem. Ez teljesen fölösleges, semmi, de semmi értelme. Befizettem volna, azt nem kellett volna itten mindig vacakolni itten, hogy éppen nátrium, vagy nem nátrium, vagy mi van, meg hogy kösd össze két invertert, meg mit tudom én, ráadásul még egy jó áramszünet se lesz sose, mert örökké van villanyod. Ez nem ér semmit ez a rendszer, ez így vacak az egész így, ahogy van. Vele is szerelem inkább, aztán abba hagyom én ezt az egész mindenséget így, ahogy van. Ennek nincs értelme. Hát milyen dolog már az? Olyan szegény, hogy lehet valaki, hogy még egy villanyszámlája se legyen. Na de mindegy, ez a sorsunk, nem tudunk mit csinálni. Következő videóig is. Na csá!